Jó napot kívánok, szervusztok! Köszöntöm a nézőket, és nagyon örülök, hogy egy számomra nagyon kedves emlékről számolhatok itt be, illetve Magyar László emlékét őrizhetjük ezzel az előadással is. Angola és Kongó Magyar László nyomában, ez lesz az előadásom címe. Én Szilas Ildikó Hermine vagyok, antropológiát, közgazdaságtant végeztem, illetve szellemi kulturális örökségvédelmi menedzsmentet is. Mintegy 2004 óta járok Afrikába, többek között voltam non-profit szervezetnél önkéntes, antropológiai kutatásokat is végeztem, és utóbb pedig Lantai Csont Gergely fotográfus szerzőtársammal, akinek ezeket a gyönyörű fotográfiáit majd végigmutatni fogom az előadásom során. Többször arra vállalkoztunk, hogy társadalmi, kulturális problémákat boncolgassunk Afrikában. Egy antropológus, egy fotográfus sikeres, remélem sikeres eredményeként jártunk többek között Szenegálban, ugyanilyen jellegű antropológiai fotográfiai túrán Gánában, illetve 2012-ben egy bő 2 hónapot szentelhettünk annak, hogy egy egykori nagy magyar Afrika-kutató, Magyar László nyomában járhattunk Angolában és a mai Kongói Demokratikus Köztársaságban. Magyar Lászlóról nagyon röviden, ki volt ő? Egyik könyvében, az utolsóban így írnak róla. Weber Károly szavai. A magyar felfedező kutatók sorában különleges hely illeti Magyar László, talán ő volt a legkalandosabb életű utazónk. Sorsa bővelkedik regényes fordulatokban, a fantáziát is megszégyenítő eseményekben. Már maga a vállalkozás is elképesztő. Egyedül hatol be Afrika vad vidékei és még vadabb népei közé, letelepszik köztük, elsajátítja nyelvüket, átveszi életmódjukat, szokásaikat, fejedelmi lányt vesz feleségül, óriási felfedező utakat tesz Afrika belsejében, fehér ember nem járt a területeken. Magyar László 1818-ban született Szombathelyen, és 1864-ben halt meg Angolában. Ő egy érdekes életű utazó, kutató volt, többek között a Fiumei Tengerészeti Akadémiát is elvégezte, bizonyos, hogy Dunaföldváron is alsó tanulmányait végezte egy ideig. Egyébként Dunaföldváron a mai napig a gimnázium Magyar László nevét őrzi, illetőleg fönt a Vármúzeum, illetve a Vár területén egy nagyon szép Magyar László emlék plakett szobor is található. Ő lényegében felnőtt korának aktív részét, mintegy 17 évet töltött Angolában, és majd erre kitérek az előadásomban, szerencsés volt, olyan apparátussal és háttértámogatással rendelkezett, hogy Angolának egy nagy részét be tudta járni, többek között az atlanti-óceáni partvidékeket is, illetőleg Benguelából, az Atlanti-óceán partvidékről először egy kereskedő karavánt szervezett az ország belseje felé, és onnan pedig még inkább keleti irányba be tudott hatolni az ország belsejébe. Akkoriban Afrika térképén, ez még szinte egy fehér folt volt, Magyar Lászlónak köszönhetjük több angolai népcsoport szokásainak leírását, térképrészetek és pontos térképrészetek felvázolását, megrajzolását, valamint majd erre is egy picit kitérek, amikor felhajózottak kabindai néger hajósokkal, hogy ő nevezte, az Atlanti-óceánon majd felhajózottak Kongó folyón, akkor pedig a transatlanti rabszolgakereskedelemről is részletes leírást tudott készíteni. A 2012-es Magyar László nyomában folyó expedíciót ketten abszolváltuk, legalábbis ketten is indultunk Magyarországról. Természetesen rengetegen segítették ezt a munkát a Magyar-Afrikai Társaságtól kezdve, a National Geographic-on át, különböző támogatók, szponzorok, a TAP Portugál, a Despán, ezért is, hogy látjátok, majd olyan szponzorpólókba leszünk az expedíció során, hogy mindegyiküknek a logója feltüntetésre került. Lantai Csont Gergely látható mellettem a fotográfián, és
Jó magam pedig ekkor már a második nagyobb léptékű expedíciót szerveztem Afrikába, Magyar László nyomában 2012-ben, más szerzőtársaimmal, Lóránt Attilával, Reisinger Dáviddal 2009-ben jártunk Tordai Emil nyomában Kongóban, tehát nekem ez a régió nem volt ismeretlen, azért is vállalkoztunk arra, hogy ha ugyan Magyar László egykori nyomvonalának egészét nem is tudjuk bejárni, legalább egy részét tekintsük meg. Lényegében ez volt a mi útvonalunk. Angolában 30 napot tudtunk eltölteni, 11 tartományban 7000 kilométert tudtunk megtenni közúton, utána átmentünk a Kongói Demokratikus Köztársaságba, ahol egyrészt megnéztük a Kongó folyón azt az uhatagot, a mai Jellala vízesést, ahol Magyar László is időzött, illetve utána még picit megtoldottuk az utazásunkat, és tovább mentünk Kongó szíve felé, majd erről is a fotók mesélni fognak. Magyar László munkáiból egy-két oldalt fényképeztük, kiszkenneltünk, ezek korhűen ábrázolják akkoriban a hangszer használatot, a tárgyi kultúrának a fontos egységeit, és ezek az oldalak azért is voltak a munkánk során segítségünkre, mert igyekeztünk nagyon hasonló, ha bár új készítésű tárgyakat is hozni a területről, és örülünk annak, hogy azóta is Dunaföldváron egy állandó Magyar László kiállítás tekinthető meg, egyrészt a Lantai Csont Gergely fotóiból, az én szövegei részeimből, illetve olyan tárgyak bemutatásából, amelyek a magyar által lerajzolt, leírt, körülírt használati eszközökre, viseletkultúrára is nagyon hasonlítanak. Innen indultunk tehát Angola fővárosából, Luandából, és itt pózolunk egy óriási Afrika térkép mellett a helyi piacon. Ígértem, és az előadás beharangozójában is szó volt róla, hogy ilyen expedíciós benfentes történeteket, dolgokat fogok elmesélni. És hát az angolai expedíciónkhoz bőven tartozik ilyen. Többen hozzájárultak ahhoz, hogy ez az expedíció megszülethetett volna, de azt tudni kell, hogy Angola egy elképesztően drága ország. Tehát egész egyszerűen mi magyar expedícionistákként a teljes költségvetésünkből, ami akkoriban is elég szűkös volt, ahogy mindig is szűkös volt, körülbelül egy olyan 5-7 napig tudtunk volna expedíciózni Angolában. Amikor elkezdtem szervezni ezt az expedíciót, olyan terepjáró bérleti díjakra kaptam ajánlatot, hogy napi $450-500, szállás nem is létezett, $75-100 per fő per éj alatt. Emlékszem, föl is jegyeztem a naplomba, hogy elmentünk a helyi Spárba, Luandába, vettünk banánt, rizst, tésztát és vizet, $52 hagytunk ott akkor 2012-ben. Szóval elképesztően nagy drágaság volt akkor, azóta már valamennyire konszolidálódtak az árak, de még mindig jellemző, hogy Luanda a világ egyik legdrágább fővárosának tekinthető. És nagyon nagy szerencsém volt, mert a mellettem látható úrat teljesen véletlenül évekkel korábban egy konferencián ismerte meg, ő a vidékfejlesztési miniszter volt akkoriban, és neki és a Széles György, a Despán Angola ügyvezető igazgatójának segítségével, tolmácsolásában tehettünk szert, ami expedíciós alapcsapatunkra, illetve alaplogisztikai eszköztárunkra lényegében, ugyanis a Vidékfejlesztési Minisztérium és a Kulturális Ügyi Minisztérium támogatásával kaptunk egy ilyen nagyon jó terepjárót, ami a helyi terepviszonyoknak nagyon is megfelelt, egy angol tolmácsot, ugyanis Angola portugál nyelvű leginkább, és mi spanyol-francia angolosok vagyunk, németesek vagyunk Gergővel, tehát nagyon jól jött, hogy volt velünk egy angol tolmács, és volt egy kiváló sofőr, aki úttalan utakon, kátyúkon és mindenfajta terepviszonyok között is mindenhol biztonságban átvezetett bennünket. Gergő is elképesztően élvezte a fotózást, és mindenhol azt tapasztaltuk, hogy ezek a barátságos, kedves népek, emberek, hál' Istennek, nyitott szívvel és nyitott tekintettel
volt a Gergő irányába is, úgyhogy jó sok aranylövést, illetve nagyon jó sok fotót tudott készíteni. Az egyikőjük egy nemzetközi National Geographic versenyen még díjat is nyert, ezt később meg fogom mutatni majd a díjasorban. Egy tipikus fotó, ahol mi megjelenünk, mundelék fehérek, utánunk a fél falu, pláne hogyha gyerekek is vannak. Nagyon szép emlékeket őrzünk egyébként erről az expedícióról, nem csak a hagyományossal, de a modernnel is sikerült találkozni, és tényleg lényegében egy ilyen érdeklődő, barátságos kíváncsiság kísérte végig a mi utazásunkat. Közbiztonságilag teljesen megfelelőnek találtuk Angolát, természetesen nagyon sok protokollt betartottunk, többek között éjszaka nem autóztunk, igyekeztünk minden ilyen rendőri vagy katonai ellenőrzési ponton átmenni, bemutatni az iratainkat, úgyhogy az infrastrukturális viszonyok azok nehézkesek voltak valóban többször, de egyébként nagyon jól zajlott ez az utazás. A végén pedig egy nagyobb mértékű sajtótájékoztatót is tarthattunk, és a helyi portugál nyelvű sajtó le is hozta, és Magyar László fotója és életének rövid összefoglalója. Nagy büszkék voltunk rá, hogy megjelenhetett az angolai médiumokban is. Először lényegében az Atlanti-óceán partvidékéről, Benguelából fogunk indulni, ahol időzött Magyar László is, és ott leírta a két tornyú templomot, leírja a vámházat, az egykori kereskedőházakat, és a széles utcákat, amelyeket fák szegélyeznek. Innen indultunk mi is. Az utazásunk során majd 150 év távlatából igyekeztünk olyan különbségeket és hasonlóságokat is keresni, hogy melyek azok az épületek vajon, vagy társadalmi jelenségek, valamint tárgyhasználatban is, hol vannak azok a motívumok, amelyek visszatükrözik azt, amit a magyar leírt, és hol vannak mások. Tehát próbáltunk ilyen kapcsolódási pontokat keresni, amelyeket a Gergely folyamatosan dokumentált. Ilyen lehet például ez is a transatlanti rabszolgakereskedelemnek is többek között az egyik emléke, ez az egykori facülöpös híd, ami kivezetett a megérkező hajókig, és ott nem csak angolai partvidékeken, de lényegében az egész közép- és nyugat-afrikai régióról úgymond a embertelen embervér kereskedelemhez, ahogy Magyar László is írt róla, és nagyon részletesen írt egyik elsőként arról, hogy a Kongó folyó mentén kik miért, hogyan, mennyiért veszik, adják az embert, a rabszolgát, úgyhogy ez ennek állít például emléket. Több olyan épületben, amely már akkor is állt, amikor Magyar ott járt, úgynevezett házfoglalókat találtunk. Angola jelenéhez 2012-ben is még hozzátartozott az, hogy a 2000-es évek végén ért véget egy 27 évig tartó polgárháború, ami azért az angolai társadalmi-gazdasági berendezkedésben mai napig lenyomátát hagyja. A háború során nagyon sokan északabbi városokból elmenekültek, lemigráltak biztonságosabbnak vélt települések felé, és azóta is házfoglalóként vagy más módokon próbálnak túlélni ezekben a közegekben. Benguela után mi az egykori Bihé ország felé vettük az irányt. Ez Magyar László életében egy nagyon fontos helyszín volt, én azt gondolom, ugyanis itt ismerte meg jövendőbeliét is, illetve aki Ozoro herceg kisasszony, és Bihé ország egykori fejedelme, Keleje Kayangula is barátja lett, aki hozzáadta feleségül a lányát, a Magyar László számára nagyon szép vidéken kijelölt számára a Libáltájának, a Watarara folyó mentén, vagy nem messze attól,
egy gyönyörű szép természeti környezetben. Ott nem csak házat építetett, illetve építhetett Magyar László, libátát, tanyát üthetett, hanem elvehette Ozoró herceg kisasszonyt is, illetőleg kapott több mint 300 elefántvadászt, illetve különböző rakodásra, hordásra, logisztikai feladatra alkalmas emberállomány, tehát lényegében a B.I. fejedelemnek a háttér támogatásával, ezzel a rokoni kapcsolattal ő egy nagy előnyt kapott akkoriban ahhoz, hogy ezeket a fehér folkként tátongó belső kelet-angolai területeket be tudja járni. Mi Kuitó felé menet a Bajlundó királyságot tudtuk úgymond célkeresztbe venni, és itt még találkozhattunk, illetve pont egy politikai esemény kapcsán az úgynevezett szóbák, vagy közösségi vezetők, azok pont összegyűltek, úgyhogy őket fotográfálta le itt Gergő. El kell, hogy mondjam, ahogy az előbbi fotóképsorokon is látszott néhány kiégett tank az út szélén, hogy láttunk még a polgárháború nyomait magán viselő, szétlőtt, lövedékekkel szétjugatott házakat, elnéptelenedett szellemépületeket, de láttuk azt is, hogy mennyire dinamikusan és modern irányba fejlődik Angola. Tehát ezt úgy lehetett elképzelni, hogy mondjuk sok helyütt volt olyan utcakép, hogy mondjuk innentről odáig romos, és ettől a háztól pedig gyönyörű, szép, tiszta, új építésű díszszökőkúttal, új utakkal, és hát az aknamentesítés is folyamatosan folyt, nem csak kézi és manuális embererővel, hanem ázsiai robottechnikát is használva. Ugyanis a polgárháború során, főleg a vidéki belső területeken rengeteg aknát helyeztek le. Ez sajnos a mai napig szokott baleseteket okozni az arra járó parasztoknak a körében. És hát mi is úgy jártunk, hogy próbáltuk a Kuitói Kartográfiai Intézet munkatársainak a segítségével is régi térképeket összehasonlítva az újakkal, minden szálat megmozgatva, nagyjából behatárolni, hogy hol lehetett magyar egykori libátája. Nem tartottuk valószínűleg nyilván, hogy épp még Kayangulán uralkodása idején volt egy fellázadás, magát a uralkodót is megölték, vagy menekülnie kellett, és ebből hát gondolhatjuk, hogy Magyar László is ez erre a sorsra jutott, de hiába értünk közel az egykori tanyájához, az aknamezők útjunkat állták, úgyhogy nem tudtuk teljes mértékben beazonosítani és közel menni hozzá. Na most a Kvanyama népcsoport területén is jártunk, ahol megfordult Magyar László, és írt a királyról, a kvanyamáknak a társadalmi berendezkedésükről. Ők Dél-Angolában élnek, az Onjiba folyóhoz közel, és hát el kell, hogy mondjam, hogy sok szempontból emberpróbáló volt, mint expedicionisták számára ez az utazás. Ha csak egy kis részt olvasok föl az expedíciós naplomból, esténként a napi teendők, expedíciós szakasz leküzdése és fotografálások után a katolikus misszió egyszerű vendégszobájában pihenünk meg. Takaros szobámban a berendezés egyszerű: 2 ágy, egy víz nélküli mosdókagyló, egy pohár és egy tányér, szappan, egy üveg víz. Továbbá egy ruhafogas a falon, és párna és takaró az ágyon. Ennyi van, de ennyi kell, csak nem több. Amikor kilépek a budapesti kényelmemből és expedíciós körülmények közé érkezem, mindig ráébredek, hogy milyen letisztult és egyszerű is az élet, és ez jó érzéssel tölt el. Egy valamit nem szeretek, de azt nagyon: a hideg vízben való tusolást, pláne itt Huambóban, ahol a reggel csípős, hűs tud lenni.
Ilyenkor jobb, ha az ember vagy vizet melegít és vöderből csutakol, vagy jó hangosan énekel a hideg víz alatt, még megszokja. Rossz utakon voltunk, sokat zögykölődtünk, mindenhol szinte hideg víz volt. Ha a katolikus misszió nem száll meg bennünket, nem fogad be bennünket, és nem kapunk ilyen nagyon egyszerű szállásokat, ugyancsak a pénzszűkében semmire se jutottunk volna Angolába, de ezek az élmények, amikor egy ilyen zárt közösségbe bekéreckedünk, itt például órákat várattak bennünket, a porta első részében, akkor még nem is sejthettük kívülről, hogy ez milyen ágas, bogas, labirintusszerű, úgymond porta vagy tanyavilág lesz, egy több generációs Kvanyama családnak az élettere. Kint leültettek bennünket, és várattak bennünket egy pár órát, míg a család legidősebb férfi tagja eldöntötte, hogy beléphetünk. És amikor beléptünk, akkor viszont olyan barátságossággal, olyan nyitott szeretettel fogadtak, itt van a Kvanyama család legidősebb tagja, ahova bepillantást kaptunk, hogy mi is vittünk neki ajándékokat. Az expedícióra általában úgy szoktunk készülni, hogy főleg ha vidékre kimegyünk, hogy előtte a városban bevásárolunk mosószappant, textilt, cukrot, sót, rizst, tehát olyan dolgokat, amiket ők esetleg ott nem tudnak a mikrokörnyezetükben előállítani, és átadtuk az ajándékokat, de már ők is előkészítették, tőlük többek között tökedént, illetve tök ételt kaptunk, valahol ananászt kaptunk, valahol csirkét kaptunk. Szóval ez a reciprocitás, hogy oda-vissza ez a kíváncsiság, érdeklődés, szeretet, ez nagyon, nagyon megkapó volt, és tényleg minden expedíciós kényelmetlenséget és fáradtságot überel. Ugyanezt élhettük át, amikor Csibia felé mentünk. Egyrészt szembesültünk azzal, hogy Angola milyen elképesztően gazdag, nem csak kulturális, hanem természeti értelemben is. Elképesztő tájakat írtam le, én tájnaplót vezettem, tehát le tudtam írni óráról órára, mondjuk elindultunk, a mai táv 372 km, 9 óra kinézek, kősivatagos jellegű táj, 10 óra 30 átcsap szavannába, 14 erdős lett. Szóval tényleg mindig volt valami izgalmas, valami megkapó, és Csibiában a Muila néphez hát úgymond kéreckedtünk be, akik a leghagyományőrzőbbek, hogyha mondhatom így, mind közül, amelyeket meglátogattunk. Itt például egy tökhéjadényt látunk a hölgynek a kezében, a kisgyerekek is, ahogy láthatóak a fotón, színes gyöngyékszereket hordanak. A férfiak azok napszámosként dolgoznak, vagyonuk valamelyest van, és ezt mutatják a házi állatok, az állatok is, amelyek azért itt ezekben a kultúrákban úgymond a vagyont jelképezik. Most eszembe jutott az anekdota, amikor elkövettem azt a hibát, hogy az idős Kvanyama úrtól megkérdeztem, hogy hány szarvasmarhája, hány jószága van, és azt mondta, hogy én se kérdezem meg tőled, hogy mennyi pénz van a bankszámládon, te se kérdezz meg tőlem ezt. Itt a namíb sivatagból, illetve Namíbiából is ismerhető érdekes növényt kapott el Gergely, ez a Welwitschia mirabilis, és ezen a részen is azért jártunk, ez már egy kis óceánparti halászfalu, kikötőszerű lényegében, ez is egy gyönyörű természeti környezetben, ez Lusirának hívják, mert több helyen próbáltuk fellelni, illetve azonosítani Magyar László máig ismeretlen sírját, sírhelyét. Többek között Lusirában, a Dombegrandei kikötőben is, és szisztematikusan sírról sírra
mentünk végig, és próbáltunk valamilyen bizonyítékba, vagy valami tényadatba kapaszkodni, hogy hát annak örültünk volna nyilván legjobban, hogyha megtaláljuk a sírhelyét, nem csak Magyar László néven, hanem Ladislaus magyar, sőt még Engelnák Kómó néven is néztük át, hogyha esetleg így lett eltemetve, ugyanis van egy ilyen érdekes anekdota, hogy őt miért hívták Kómó úrnak. Azt írták róla, hogy azt írta magáról, hogy azért neveztek engem Kómó úrnak, mert hogy az út mellett találkozó tüzek körül leheveredett emberektől kiszongom, hol léte felül kérdezősködöm, de még nem jól tudván nyelvüket, hosszú válaszokat nem igazán érthetél meg. Azért, mert szokásból is nagyon gyakran ismételgetém a portugál kérdőszót como, azaz micsoda, s végre a feketék a tőlem oly sokszor hallott szót hangos kacagással szájról szájra ismételték, s csak hamar az egész táborban általános lőn a felkiáltás, Engelre Komóvá pitá, azaz a Komó úr itt megy, a Komó úr itt megy. Magyar László írt 1859-ben. Szóval próbáltuk minden módon beazonosítani, nem sikerült, viszont néhány eredményre azért mégis jutott ez a sírhely után való kutatásunk. Egyrészt megbizonyosodtunk például arról, hogy amennyiben magyarnak 1864-ben sírt emeltek volna, az még állhatna, mert több év korabeli sírt tudtunk dokumentálni 1864-es felirattal. Utolsóként az elefántöbölbeli temetőt kerestük föl, ugyanis erről a környékről írta 62. június 9-én utolsó levelét magyar, sőt több egymástól független adatközlőtől származó információt is kaptunk, amely arra utalt, hogy valóban itt nyugodhat az egykori Afrika kutató. Viszont több sírhelyütt, illetve temetőben kijelölt területen, amit temetőnek mondanak, az erózió, a klimatikus változások és a különböző természeti viszonyok miatt azt láttuk, hogy nagyon sok sír szétszakadt, szinte porrá zúzódott, a víz, például az óceánhoz közeli partszakaszokon kimosott csontvázakat láttunk, koponyát dokumentáltunk, tehát nem sikerült ezt a feladatot úgymond teljesítenünk, de a részeredményeknek is örültünk. Mi arra is vállalkoztunk, mivel a Kongói Demokratikus Köztársaságot korábbi munkám, antropológiai kutatásaim, utazásaim révén ismertem, hogy átmentünk a kongói oldalra, ami igaz egy rövidebb epizódot játszott Magyar László élettörténetében. Ő felhajózott az Atlanti-óceánon, és befordult lényegében a Kongó folyó folyamirányával ellentétes irányba. Egyik elsőként próbálta meg leírni ezt a Kongó folyó torkolatát, a mai Boma, Banana és Matadi környékét, és itt az egykori Fároszongói, mai Jellel a vízesésig mentünk el mi is a Gergellyel. Ez volt a célunk, hogy ezt a helyet úgymond azonosítsuk, illetve azt dokumentáljuk. Természetesen közben áthaladtunk különböző nagyon sajátságosan kongói stílusjegyeket is magán viselő településeken, ahol például a egyik legkedvesebb sörfajta Primus felirat díszeleg ezeken a széles bolt feliratokon. És hát itt is részben találkozgattunk a transatlanti rabszolgakereskedelemnek az emlékeivel, ilyen óriás egykori főzőedényekkel, amelyeket a helyiek elmondása szerint állítólag a rabszolgák étkeztetésekor használtak föl. Láttuk, hogy hogyan élnek a helyi asszonyok, ugye itt a Kongónak ezen a területén részén sokszor ezekből a kutakból nyerik az ivóvizet, és ilyen nagy 25 literes műanyag kannákban a fejük tetején hordják haza lényegében a vizet a fürdéshez, a főzéshez, a mosáshoz az asszonyok. És hát belga gyarmat volt Kongó, és néhány egykori gyarmatkorabeli épületet is
dokumentáltunk, amely vagy a belga köztisztviselők, belga gyarmatosító rendszer kiszolgálásához, vagy pedig kereskedelmi célból használt épületekhez kapcsolódott. Nem kis megpróbáltatás árán jutottunk el egyébként a jellel a vízesésig, mert hát ahonnan le tudtuk az expedíciós terepjárónkat tenni, onnan még jó egy 1,5 órát biztos, hogy menetelni, illetve ilyen köveket, sziklákat mászni kellett, de megérte. Mert elképesztő hangulat és látványvilág fogadott, és nagyon örültünk neki, hogy ide eljutottunk, erre a helyre is sikerült eljutni. És talán befejezésként azzal is zárnám le, hogy milyen érdekes, hogy amikor egy expedícióra készülünk, az ember egy picit átszellemül, úgymond rá hangolódik arra a kutatóra, vagy arra az központi figurára, jelen esetben Magyar Lászlóra, akivel foglalkozik. De amikor én itt leültem 2012. július 6-án a Jellala vízeséshez, itt Alsó-Kongó megyében, a Kongói Demokratikus Köztársaságban, akkor ezt írtam föl a naplómban. Az ezernyi madárdal csicsergését még a dübörögve zúgó zuhatag hangja sem tudja elnyomni. A szikla oldalában ülök, itt minden csendes és nyugodt. Mellettem egyes szikla oldalán betöremkedik a Kongó folyó. A szikla ezen az oldalán csendesen csordogál. A másik oldala maga a teremtő erő bizonyítéka, dübörög-pörög, zúg, szakít, tombol. Olyan erőmmel, amivel csak a természet tud. És később, amikor olvastam, azaz, hogy sokszor újraolvastam Magyar Lászlónak a mondatait, szavait, akkor ezt találtam. Azért sokáig némán elmerülve néztem a felduzzadt habokat, melyek iszonyú septekben mindent elnyelni fenyegettek, és amelyek a folyóban elszórt kősziklákhoz ütődvén, hullámzó vízei nagy erővel hömpölyögtek a partokra. Felséges munkája a természetnek, melynek láttára a halandó, álmélkodva üdvözli a mindenség alkotóját. Számomra megdöbbentő volt szinte ugyanazokat a gondolatokat, vagy legalábbis azt a feelinget, érzetvilágot visszaolvasni Magyar László tollából is, mint amit mi is átéltünk. És ez az expedíció körülbelül egy bő 2,5 hónapot tartott, mi még mentünk tovább a Kongóban, Banza-Zambi, illetve a úgynevezett Gungu Fesztivál felé is. Ezt a területet Magyar László már nem érintette, de ez így azért azt gondolom, hogy egy szép eredmény volt, és aminek még jobban örülünk, hogy utána többek között a Magyar Földrajzi Múzeumban Érden is volt egy Magyar Lászlóhoz köthető kiállítás, ez a Közel-Afrikához című kiadvány is erről emlékezik meg. Ott fotókiállítást, tárgykiállítást tudtunk csinálni, ahogy említettem, Dunaföldváron. Állandó Magyar László kiállításunk van, és számos helyen tudtunk publikálni az angolai expedíció alatt és után is, egészen olyan populáris csatornákon is, mint az Index például. A Jellala vízesés után tovább folytattuk az utunkat a Kongói Demokratikus Köztársaságba. Ezt a területet Magyar László már nem érintette, de két téma nagyon izgatott bennünket, és mindenképpen, ha már ott voltunk, terepjáró rendelkezésre állt, akkor szerettük volna felgöngyölíteni. Az egyik ilyen nagyon izgalmas, az a Banza-Zambi településen az úgynevezett Tata-Gonda szekta, vagy kisközösség, hogyha így mondhatom. Annyit tudtok róluk, hogy ez egy önellátó kis közösség, és nagyon bizarr a megjelenésük. Az arcukat úgy tudtuk, hogy soha nem mossák, se a testüket, hanem a hamuval fürdenek. A hamunak ezt a szürkés fehér porát kenik lényegében a testükre, és ahogy látható a fotón is,
ilyen kicsit szúros, ilyen kávés, zsákszerű ruhába bújnak, és ezt varják meg maguknak, teljesen önellátó életet folytatnak egy elzárt kis településen, ami még a főútról is terepjáróval egy olyan 1 óra alatt volt megközelíthető. Itt is hosszas rituálék után engedtek csak be bennünket a közösségbe, többek között előkérdeztek, előimádkoztak, ott a helyszínen is imádkoztak, és ez az egész szekta vagy kozmológiából gyökerezik, hogy Tatagondát, ezt a úgymond közösség alapítót egy karizmatikus vezetőnek ismerik el, aki gyógyító, spirituális erővel is rendelkezett, ahogy ez az általa megszentelt tó is gyógyító, spirituális erővel rendelkezik, és ezek az asszonyok, férfiak a tó partján, ezért is írtunk róla úgy, hogy Sikoly a tó partján, naponta többször összegyűlnek, és ilyen révületig, vagy révületbe menően lényegében nyelveken szólva elképesztően szenvedélyesen, hangosan imádkoznak. Ez volt az egyik téma, ami nagyon érdekelt bennünket, és Lantai Csont Gergely úgy gondoltuk, hogy megér egy kis kitérőt. Utána viszont jó messzire elhagytuk Kongó partjait, sőt még a fővárost is, Kinshasát, ugyanis tovább mentünk 700 kilométerre, hogy Bandundu megyében, a Pende népcsoport földjén, Gungu kisvárosnál részt vegyünk az úgynevezett Gungu fesztiválon. Tudni kell Angoláról, Kongóról is, hogy szellemi kulturális hagyományokban nagyon gazdag, hogy az úgynevezett beavatási szertartásoknak a rítusai még élnek. Ez azt jelenti, hogy az egy korcsoportba tartozó fiú gyermekeket egy bizonyos időszakban az közösségnek a felnőtt tagjai elviszik, és megtanítják minden olyan dologra, amire egy felnőtt férfinak szüksége van, mint tudás a közösségben való boldoguláshoz. A családi életre, a nőkkel való bánásmódra, a vadászat különböző formáira, illetve az orvoslásra is. Milyen betegségre, milyen növények kérgéből, gyökeréből készült orvosság vagy itóka szolgálhat, és egy picit ez már a pendéknél egyfajta ilyen mágiába is hajlik, ugyanis 3 lépcsős férfi beavatási szertartáson mehet és megy végig egy pende ember élete során, és minél magasabb lépcsőt ér el, annál mágikusabb, misztikusabb, természet és ember felettibb az a tudás, amit megtapasztalhat. Ahogy láthatjuk a fotográfiákon, ez egy elképesztően színes világ, ezek a maszkos rítusok, amelyek kísérték a beavatási szertartások végét jelző ilyen össznépi, össztánc, összünnepséget, amikor ezek a fiúk visszamehettek a közösségbe, immár felnőtt közösségi tagokként. Ez a Gitenga maszk például a felkelő napot szimbolizálja, és ez egy olyan erős szimbólummá nőtte ki magát, hogy ez a Gungu Fesztiválnak a központi logója, úgymond szimbóluma, illetőleg most már azt kell, hogy mondjam, hogy emellett egy állami szimbólumá is kinőtte magát. Ugyanis 1986-ban, amikor megalapították ezt a kis lokális fesztivált, én csak Kis Kapolcs Művészetek Völgyének szoktam nevezni, akkor ez azért tették, mert észrevették a pendék, hogy amikor ők fölveszik ezeket az öltözeteket, amikor a Gitenga maszk előjön és táncol, akkor összefutnak a környező régióból is a falvaknak a lakói, és nagyra nyílt szemekkel nézik ezeket a ritmikus, gyors és nagyon látványos, szinte show-szerű elemekkel tarkított előadásokat. És ebből született meg a Gungu Fesztiválnak az ötlete, hogyha a környező falusiakat érdekli, máshonnan is oda szeretnek gyűlni az emberek, hogy megnézik a táncainkat, akkor miért ne táncoljuk el ezeket
egy ilyen fesztivál keretbe is, máskor, más időpontban, mint amikor a férfi beavatás történik, egyfajta szórakoztató célból. Ebből 2012-re, amikor ott jártunk, az nőtte ki magát, hogy ez a Gungu Fesztivál Kongó nemzeti fesztiválja lett, ahonnan a Kongó összes tartományából, tehát az északkelet ituri erdei pigmeusoktól kezdve a Kuba királyság területén élő kubákig a legjobb hagyományőrző tánccsapatok összejöttek és bemutatták az ő hagyományos kultúrájuknak a legjavát. A tribűn előtt zajló, 3 egész napon át tartó felvonulások, karnevál jellegű programok közé ékelődő 15-20 perces sók során, hogy itt a fotográfiákon is látható, nem csak az alapvető táncokat, ritmusokat láthatta, vagy leshette meg a néző, hanem a pendék úgynevezett titkos tudásának a mesdjéjébe is bepillantást nyerhetett, ilyen például ez a fotón látható pillanat, amikor egyébként ezt a pendék harmadik, tehát legmagasabb és legidősebb korban véghez vitt beavatási szertartása során a kelán tanulják el, hogy hogyan tudnak olyan testmódosításokat, vagy akár olyan testhegeket, sebeket is ejteni, itt például itt a fotón ugye átszúrni a szájukat, a szájfalukat egy éles tárgyal, vagy éppen kihegyezett gajjal, hogy az ne hagyjon nyomot utána, vagy éppen ne vérezzen el, vagy ne nagyon legyen semmilyen sebészeti vagy fertőződési következménye ennek a testmódosításnak. Úgyhogy a Gungu Fesztivál ilyen szempontból egyrészt egy fergeteges bemutatása a régi táncoknak, illetve életben tartása is, a hagyományoknak, illetve manapság hát egyfajta ilyen politikai, úgymond össztűz alá is van véve Gungu Fesztivál. Nem véletlenül mondtam, hogy olyan, mint a Kis-Kapolcs Művészetek Völgye, mert amióta fesztivál van, és edesül terebélyesedik, azóta elektromos áramot vezettek be, korábban csak tutany ment át a közeli folyón, most hidat építettek, tehát egyfajta ilyen társadalmi-gazdasági fejlesztés is beindult a Gungu Fesztivál területén. Én remélem, hogy érdekes volt ez az elmúlt 45 perc, ahol elkalauzoltalak titeket Angolába is, Kongóba is, Magyar László nyomában a 2012-es Angolama Magyar László emlékexpedíció keretén belül. Köszönöm szépen a figyelmet!